Sziasztok! Ádám vagyok Adelaide-ből, Dél-Ausztrália fővárosából. Én közel 7 éve itt élek a feleségemmel, és ez idő alatt mi nagyon megszerettük Dél-Ausztráliát, ezt a részét a kontinensnek, illetve Adelaide-et. Itt vannak csodálatos helyek, lehetőségek, és arra gondoltam, hogy ha szeretnétek, akár folytathatnánk, amit a Tomi elkezdett a csatornáján, hogy bemutatni az itteni életet, a várost, a környezetet. Szóval, ha szeretnétek látni ilyen jetskizős, sziklaugrós, búvárkodós, felfedezős videókat, akkor itt a komment szekcióban légy szíves, írjátok be, és meglátjuk, hogy hova jutunk. Addig is sziasztok!